figyelje csak meg Bobby Jones-t. Érzem, hogy ez most jó lesz. Helyet neki, most mutasd meg, Bobby! Nézze, hogy gyakorol. Mintha csak keresne valamit. Aztán rátalál. Igyekszik belehelyezkedni a közepébe. Összpontosít. Nagyon sok ütésből választhat. Bakot lő, kanalaz, skalpol. Csak egy ütés van tökéletes harmóniában a mezőben. Az az ő saját eredeti ütése, amelyik majd kiválasztja őt. Minden emberre vár egy tökéletes ütés odakint. Nekünk egyszerűen csak félre kell állnunk az útjából, és hagynunk, hogy kiválasszon minket. Nézze csak, ott van a mezőn. Látja azt a zászlót? Az egy lefejezésre váró sárkány. De ha merengve nézi, meglátja majd, hogy a tengerek és az évszakok, a föld forgása hol is érnek össze. Minden, ami létezik, eggyé válik. És a lelkével kell megkeresnie ezt a helyet, Jonah. A kezével keresse, ne az eszével. Érezze meg. A keze bölcsebb, mint a feje valaha is lesz. Többet nem segíthetek. Csak remélem, hogy megtalálja az utat. Csak maga, a labda, a zászló, és az egész együtt, a kezével keresse, ne gondolkozzon. Ott van az orra előtt. Találja meg, June, érezze. Csak maga. Mindenkire vár, tökéletes itt. A labda, a saját eredeti, a zászló, és az egész. Vakjuk is talál szemet.